Sok szeretettel köszöntelek benneteket. Hát gondolom sokan tudjátok, sokan tudják, hogy ugye én részben két lábbal a földön álló mérnök vagyok, és csak a másik részen foglalkozik spirituális dolgokkal, viszont a kettő között nagyon könnyű és észszerű dolog hidat építeni, hiszen az anyagi világot teljes mértékben átjárja, sőt fenntartja a spirituális világ. Tehát amikor 2012 idézőjelbetéve végső valóságáról beszélünk, akkor úgy gondolom, hogy nem elég csak spirituális dolgokkal foglalkozni, meg kell néznünk, hogy mi az, ami ezt a jelen korszakban jelentkező, vagy korszak végén jelentkező váltságot eredetileg okozza, hiszen hogyha ezzel nem vagyunk tisztában, akkor azt sem tudjuk, hogy mi az, amin esetleg változtatni kellene, vagy változtatni tudnánk. A másik kérdés az, hogy ha tudjuk, hogy mi az, amin változtatni kell, hogyan lehet ezen változtatni. Tehát a téves világnézetnek vagyunk tulajdonképpen nem azt mondom, hogy az áldozatai, hiszen valamilyen mértékben mindannyian hozzájárultunk, ha másképp nem úgy, hogy elfogadtuk. Tehát elfogadtunk egy téves világnézetet, amelynek az egyik alapja a Darwin-féle evolúciós elmélet, ami hát feltételezésen alapul, és hogyha azt mondjuk, hogy ilyen rajzokat lehet készíteni, hát sokfélét lehet készíteni, nem csak majomból embert, hanem majomból még a disznóig is el lehet jutni, sőt, ugye azt mondják, hogy most már lassan-lassan ide fogunk visszazsugorodni a komputer elé. A lényege a dolognak, sőt, ugye hát még a harmadik vagy az utolsó, hogy az a bizonyos hiányzó láncszem az nem is földi, hanem esetleg földön kívüli, és attól változott a Földön a fejlődésnek az iránya. Ez az elmélet feltételezésen alapul, logikailag nonsens, ezt már azt hiszem a múltkor kifejtettem, hiszen orvosi Nobel-díjat adtak Dr. Elizabeth Blackburnnek azért a felfedezésért, hogy a meditáció, a megváltozott tudatállapot génszinten tudja befolyásolni a sejtjeinket és a génjeinket. Na most, hogyha ez igaz, és az evolúció elmélete is igaz, az azt jelenti, hogy az anyagból kifejlődik valahogy. Nem tudjuk, hogy a gondolat, és aztán a gondolat megváltoztatása visszahat arra az anyagra, ami őt létrehozta, tehát ez a Münchhausen báró esete, aki saját magát kihúzza a mocsárból a saját hajánál fogva. Energetikailag lehetetlen, és ez az egész elmélet, és erre vonatkozólag nagyon komoly kísérleteket végeztek, bizonyítást nyert, hogy az energetikailag lehetetlen, nonsens, bizonyítást nyert, hogy az agy nem képes gondolatokat létrehozni, és azt, hogy az ember energia lény, ez készpénznek vehető, vagy tényként kezelhető. Ezeket a kísérleteket még a 30-as években végezték, aztán 60-as években folytatták szovjet kutatók, aztán megismételték részben Amerikában, és mind a mai napig megismételhetőek ezek a kísérletek, tehát az összes tudományos kritériumnak eleget tesznek. A másik téves alap a materialista világnézet, és tulajdonképpen Marx Károly annak idején nyíltan elismerte, hogy Darwinnak a nagy csodálója és támogatója, és végső soron ez a filozófia az, amely azt állítja, hogy csak az anyag létezik, az ember különböző anyagoknak a keveréke, és nem több, mint egyfajta állat, és a létezésének a célja a küzdelem. Na és ez a küzdelem, ez az erősebb kutya szaporodik, a gyengébb kutya kiszorul a játékból, ez a küzdelem jellemezte az utóbbi évszázadokat, mondjuk azelőtt is volt, de azért volt mégis a világnak egy valamilyen szintű szakrális rendje. Most aztán valóban elvetettük a súlykot, és valóban elkezdtünk nagyon sokan küzdeni a túlélésért. Tehát alapvető hibát követünk el. Ennek a téves világnézetnek az eredménye az, amit ma úgy hívunk, hogy válság. Hogyha téves világnézetből indulunk ki, és azt fent akarjuk tartani, akkor válságnak nevezzük, hogyha helyes világnézetből indulunk ki, akkor azt mondjuk, hogy végre itt a változás.
Ugyanis ez, ami eddig volt, ez most már fenntarthatatlan. Minket tulajdonképpen programoznak, és mondhatnám azt, hogy megtévesztenek a média útján, a különböző hírcsatornák útján, és el akarják hitetni, hogy a nukleáris háború, a terrorizmus, az energiaválság és a természeti katasztrófák azok, amelyek az emberiségnek a legnagyobb veszélyt, az emberiség számára a legnagyobb veszélyt jelentik, holott erről szó sincsen. Nem ezek a veszélyek. Nem ezek a veszélyek. Az ember ugyanis elsősorban spirituális lény. Test, lélek és szellem, de elsősorban lélek és azután szellem és azután test. És a fejlődésnek az egyetlen célja és értelme az a szívben lévő szeretet magnak az erősítése. És az, ami ebben gátol bennünket, tulajdonképpen a materializmus, a téves kiindulópont, a pénzügyi rendszer, ami egy értékelvonó kifosztórendszer, a politikusok, akik zsarolható cinkosai ennek a rendszernek, az újságírók, akik ilyen halálhíreket vadászó kalandorok, és a vallások, akik biztos tudás helyett különböző hitrendszerek alapján egymás ellen uszítják a híveiket. És mindez végül is visszafogja az embernek a spirituális fejlődését, megnehezíti az embernek a spirituális fejlődését, hiszen folyamatos küzdködés közepette tudunk csak előbbre jutni, mondjuk ennek is természetesen megvan a maga haszna, hogy mondják, teher alatt nő a pálma. Nyilván, hogyha minden könnyen menne, nem kellene megharcolni, vagy megtenni bizonyos erőfeszítést bizonyos dolgokért, akkor talán ezeket az erőfeszítéseket meg se tennénk, és nyilván az eredmény is elmaradna. Viszont, hogyha a materializmust már láttuk, akkor nézzük meg, hogy kik azok a zsarolható politikusok, akik az előtérbe tolt bábok, akik valójában el fogják vinni a balhét. És tehát nagyjából ott van ugye az Európai Uniónak a 11-es nagy találkozója. Az a helyzet, hogy nem ezek a politikusok irányítják a világot. Nem tudom, hogy ki az, aki tisztában van vele. Hogy mekkora lehetőségük és mekkora hatalmuk van akár beleszólni abba, hogy mi történik, akár egy országon belül is. Mindjárt ki fog derülni az is. És itt vannak a háttérben a nagy játékosok. Az amerikai Fed, az Európai Központi Bank, a Világbank, az IMF, és nem utolsó sorban ennek az egész konglomerátumnak a külső arca, a Goldman Sachs. Ugye nagyon jól jellemezte, valaki készített egy ilyen logót, a Goldman Sachs logóját kihasználva, hogy mi a pénzt a hagyományos úton teremtjük elő, ellopjuk tőled. Na most, hogy milyen mértékben irányítja a Goldman Sachs a világot, a vezér Szörényi László pénzügyi rendszermérnök, aki a Commerzbank és a Deutsche Banknak a magyar tanácsadójaként működik, elmondja egy tévéinterjúban, egy internetes portálon, különben itt van a link, meg lehet nézni, hogy a Goldman Sachsnak olyan hatalma van, hogy képes megzsarolni kormányokat, vagy politikusokat egyenként, és hogyha nem azt teszik, amit diktálnak nekik, akkor még háborút is tud indítani egy ország ellen. Kérdi a riporternál csodálkozva, azt mondja, hogy? Azt hát a legjobb példa erre Líbia. Azt mondja, Líbia? Azt mondja, igen. Azt mondja, hát Líbia, ez a Gaddafi 40 évig jó diktátor volt, ő csak aranyért adott el olajat. Ha valaki olajat szeretett volna vásárolni, a pénzét át kellett váltani arany dinárra, és aranyért kapott olajat. Gaddafi az aranyat befektette a Goldman Sachshoz. És 40 évig, amíg az aranyat oda befektette, és ott elhelyezte, addig ő teljesen jó diktátor volt. Eljött az a pillanat, amikor az aranyat visszakérte. A Goldman Sachs széttárta a karját, és azt mondta, hogy sajnos elveszett a tőzsdén. Megszűnt. Nincs. Itt már nem volt érvényes az anyag megmaradás tétele. A 40 évi olajból származó arany eltűnt, megszűnt. És Gaddafi kérte vissza, és ahogy vezér Szörényi László fogalmaz, a válasz elég durvára sikeredett. Tehát tulajdonképpen
kinyírták, megölték, és háborút indítottak egy ország ellen. Na most nem csoda, hogyha még a gyermek is megkérdezi, hogy neked még megvan a házad, te kinél bankolsz. Tehát ez nagyon komoly kifosztási mechanizmus az, aminek a részesei vagyunk, hogy ugye felteszik a kérdést sokan, hogy mennyit lehet ellopni, és hogy Magyarországon az elmúlt 20 év alatt a politikusok azok mennyit loptak. Hát, hogyha végzünk egy nagyon gyors számítást, ugye Tocsik ügy, meg Cuslág, meg BKV, meg autópálya, és mindent összeadunk, az körülbelül 146 milliárd forint. Hogyha az egészet megszorozzuk 5-tel, hogy biztosak legyünk a dolgunkba, akkor 750 milliárd forintnál tartunk, és ez összesen 4 milliárd dollár 20 év alatt. Na most ehhez képest, amit kamatra kifizettünk pénzt 20 év alatt, az 162 milliárd dollár. Úgy elképesztő a kettő közötti különbség, és hogy az mit jelent, az a teljes jelenleg már meglévő magyar autópályák felépítésének a költsége. Ezt kifizette az ország kamatra. És 20 évvel ezelőtt tartoztunk 20 milliárd dollárral, azóta kifizettünk 162 milliárd dollár kamatot, és jelenleg ma 135 milliárd dollárral tartozunk, azaz, hogy pontosan annyivel, amennyivel diktálják, mert hiszen, hogyha azt mondják, hogy ugye nagyobb a kockázat, akkor már is megemelik az adósságnak a kamatait. És amikor arról van szó a médiában, hogy nyugtalanok a piacok, nyugtalanok a befektetők és nyugtalanok a hitelezők, hogyha lefordítjuk magyarra, akkor nagyon könnyű megérteni, mert a magyar a válaszoknak a nyelve, nem a kérdéseknek a nyelve. Nyugtalanok az uzsorázsok azért, mert attól tartanak, hogy a kifosztás mértéke nem tartható fenn ilyen ütemben. Ezért kell a folyamatos növekedés, hogy legyen ahonnan ezt a pluszt valamilyen módon elvonni. Tehát mi tulajdonképpen ebben a játékban vagyunk benne, nem csak mi, egész Európa, egész Amerika, egész Kanada és a többi, minden ország el van adósodva, és minden politikust meg lehet zsarolni, ha más nem az életével. Azért legyünk őszinték, tehát hogyha valakinek a fejhez teszik a pisztolyt, akkor meggondolja, hogy most akkor bevezessen egy törvényt, vagy hallgasson róla. Vagy hogyha azt mondja, hogy ő nagyon bátor, akkor is azt mondják, hogy jó van, de tudjuk, hol van a gyereked, hogyha este találkozni szeretnél vele, akkor mégiscsak el kellene állni ettől a javaslattól. Tehát itt nagyon komoly erők mozognak a háttérben, és talán Gaddafi a legjobb példa arra, hogy ahogy mondják, ezek a fiúk nem viccelnek. Tehát a halak korszakának az anyagelvű világképére épülő értékei végső soron ezek lettek, tehát a pénz, az ingatlan, a kapcsolati rendszer, a lobby, az értékteremtő kifosztása, a bolygó mértéktelen kizsákmányolása, ügyes csalás, ügyes hazugság, korrupció, fajgyűlölet, diplomáciai fondorlat, gyarmatosítás. Tehát a lényeg a dolognak az, hogy nekem jó legyen, neked rossz legyen. Az eszközök is megvannak hozzá, elsősorban a félelemkeltés, az anyagi bizonytalanságnak a fenntartása, hiszen a hírek végül is miről szólnak. Az elsősorban arról, hogy hol ki halt meg, majdnem mindenki meghal a nézőn kívül, és a néző, aki szerencsére életben marad, az meg fogja tudni, hogy holnap neki magasabb lesz az adója, drágább lesz a kenyere, többet fizet a gázért, a csatornáért, a vízért, tehát a szükséges dolgokért. Le kellett butítani a tananyagot, annak idején én elsőosztályos koromban karácsonykor folyékonyan olvastam. Most a lányom negyedikes korában végre megtanult olvasni. Igaz, hogy annak idején egy módszerrel tanították az írásolvasást, ma 34 vagy 36 különböző módszerrel tanítják az írásolvasást, amiből ugye egy-kettő hiány, a többi rossz módszer. De nem véletlen. Az önálló kezdeményezéseknek a korlátozása, ugye, tehát hogyha valaki vállalkozó, akkor megfojtják mindenféle rendelkezéssel és adóval. A csalásra való kényszerítés, hiszen Makovec mester szépen kiszámolta, hogy 100 megtermelt forintból körülbelül 86-ot visszavesz ilyen vagy olyan úton az állam, marad 14, és hogyha a szerencsétlen vállalkozó 14 helyett 15-öt szeretne megtartani, akkor ő abban a pillanatban előlép piszkos, alávaló adócsalóvá. Tehát ilyen formán azt lehet mondani, hogy mindenki adócsaló, mert olyan
módon állították fel a törvényeket, hogy tisztességesen megélni abból ne lehessen. Bürokrácia, ami megint csak nehezíti a dolgokat, fegyverek, ami a félelemkeltést szolgáltatják, kutatási eredmények visszatartása. Tehát, hogyha volna fogalma az emberiségnek arról, hogy fizikában, biológiában, gyógyszerészetben milyen eredmények vannak, akár régészetben milyen eredmények vannak, de ezekről senki nem beszél, mert ez megváltoztatná a materialista elképzelést és fenntartott világképet. És természetesen ott van a média általi programozás. Na ez az az értékrend, amire felépítettük a társadalmat, és ez az, ami most összeomlóban van. Nem véletlen, hogy összeomlóban van. A társadalomnak a felépítése ideális esetben egy hierarchia, ahol a piramis csúcsán ott van a király vagy fáraó, aki ismeri az isteni törvényt, és betartja az isteni törvényt, és ezzel példát mutat, miközben a többiek felnéznek rá. Az alatt van a beavatott papság, és a beavatással kapcsolatban annyit hozzáteszek, hogy egy beavatott nem hiszi, hogy van halál utáni élet, hanem tapasztalatból tudja. Tehát nem hit kérdése. Ott a beavatott papság, akik az isteni törvényt közvetítik és tanítják kicsi kortól kezdve mindenkinek. Azután ott vannak a beavatott hivatalnokok és államigazgatás. Tehát ők is tudják, az államigazgatás is tudja az isteni rendet, és ők irányítják tulajdonképpen a földművesek, kézművesek, iparosok és kereskedők rétegét, akik a társadalmi jólétet hivatottak biztosítani, és természetesen van egy úgynevezett alja népe, a törvényen kívüliek, akik az isteni törvényt nem tudják felismerni, se betartani, se nem is akarják, büszkék is arra, hogy nem tartják be. Na most, amikor a hatalom eltolódik és más szintre kerül, ugye aranykorszakban azt látjuk, akkor a fáraónál van a hatalom, és a beavatott papság tanít és irányít. Amikor lejjebb csúszik az államigazgatás, a hivatalnokok, hadsereg kezébe kerül az irányítás, akkor az diktatúra. Ha még lejjebb csúszik a hatalom szintje, a polgárság kezébe kerül a hatalom, azt demokráciának szokták nevezni, sokkal egyszerűbb, ha magyarul mondjuk, egymás anyagi kifosztásának a rendszere. Tehát ebben vagyunk most. Ha még lejjebb csúszik a törvényen kívüliek kezébe, az a vörös khmerek esete, ahol mindenkit elpusztítanak, akiket saját maguknál egy kicsit fejlettebbnek éreznek, vagy bölcsebbnek, vagy tájékozottabbaknak. Na most, amikor elindul ez a hatalom süllyedés, vagy a hatalom szintjének a süllyedése nyilván elér az aljáig, és azután elindul visszafele. Tehát túl vagyunk már, mondhatnám, a mélyponton, ahol a túlélés volt a legfontosabb, és eljutottunk megint a polgári demokrácia szintjére, ahol hát az egymás anyagi kifosztása az nagyon komoly méreteket öltött, viszont az emberiség lassan-lassan ébredezik, rájön arra, hogy itt elhitetik velünk, hogy mi hozzuk a törvényeket, elhitetik velünk, hogy mi döntjük el, hogy mi legyen egy országban, holott nem, és abban a pillanatban, amikor az emberek erre rájönnek, mi történik? A demokrácia egyik napról a másikra nem lesz már fontos, félresöprik, és helyébe lép a következő szint, a diktatúra. Ezt láttuk Görögországban, amikor a demokratikusan megválasztott államfő meghirdette a népszavazást arról, hogy milyen mértékű legyen az országnak a további kifosztása a kamatok tekintetében, tehát mennyi fizetéstről kell lemondani, mennyi szociális juttatásról kell lemondani, és a többi azért, hogy másoknak fizessünk, akik ugyan nem termelnek értéket, mi termeljük az értéket, mégis odaadjuk nekik ezt az összeget. És amikor meghirdette a népszavazást, ugye a kérdés az, hogy minek kellett történnie ahhoz, hogy 2 nap alatt lemondjon, visszavonja a népszavazást, lemondjon, és átengedje a helyét egy bankárnak, és azt az egész parlament megszavazza, és azután szó nélkül végrehajtják a megszorításokat, illetve a kifosztást. Minek kell történnie ahhoz? Tehát nyilvánvaló, hogy itt a demokráciának ehhez semmi köze nincsen, még a D betűnek se a szó elejéről. Ugyanezt történt nagyjából Olaszországban, ugye ott is azt mondták, hogy ugye
Berlusconit megválasztották demokratikusan, jó, akkor lecseréljük a bankvilágnak az egyik emberére, és ő majd szépen végre fogja hajtani azt, amit tulajdonképpen a Goldman Sachs és a háttérben lévő pénzhatalom diktál. És hát sokan szidják Orbán Viktort, hogy visszahívta az IMF-et, szerintem nem magától, és ez abból is látszik, hogy egyszerűen nem tudnak leülni úgy, hogy a küldöttség fel ne álljon és el ne vonuljon hirtelen, tehát itt hatalmas kényszer van a háttérben, ami hát ugye meglátjuk, hogy mi lesz a vége. Csak hogy probléma, amit ezek az anyagi világra berendezkedett, tulajdonképpen félelemben élő, és ezért mindent irányítani akaró emberek nem tudnak, nem értenek és nem képesek felfogni, nem is akarják felfogni, az az, hogy a világnak mindössze 5%-a anyagi, ez amit mi tapasztalunk, de még ebben sem lehet megtalálni egyetlen szilárd anyagi részecskét, amire azt mondjuk, hogy na ez az anyagnak az építőköve. Tehát itt is már eljutunk a hullám elméletig, a húr elméletig. A 95%-a viszont energia és információ. És ezzel a 95%-kal úgy tűnik, hogy senki nem akar számolni. És az ember sem csak test, az embernek is, hogyha megnézzük, hogy milyen az összetétele, körülbelül 5%-a anyagi, de abban az anyagban ugyancsak nincsen egy megfogható kicsi darab anyag, az is mint hullám, és 95% a lélek és szellem. És hogyha azt mondjuk, hogy változásra várunk, kérdés, hogy mi az, ami meghozza a változást? Nos, az első az ok és az okozat törvénye. Az ok és az okozat törvénye azt mondja, hogy azt cselekedjétek másokkal, amit szeretnétek, hogy mások cselekedjenek veletek, mert ez a törvény. Azt is mondja, hogy aki kardot fog, kardáltal fog elpusztulni. Tehát tulajdonképpen ugyanaz történik az emberrel, amit mással elkövet. Na most akkor, amikor egy ilyen pénzhatalom arra készül, hogy kifossza egész Európát, tulajdonképpen olyan okokozati törvénynek a hatása alatt működhet csak, ami borítékolja, hogy ennek meg lesz az ellenhatása is. Minden további nélkül. Na ez az, amire nem számítanak. A forgatókönyv, legalábbis Vezér Szőlényi László szerint nagyjából úgy néz ki, hogy leminősítgetik a bankokat, és tönkreteszik az eurót is, a dollárt is, és kiprovokálnak egy hatalmas válságot. A hatalmas válság azt jelenti, hogy az emberekbe adott pillanatban bekattan az, hogy jaj, a pénzem a bankban van, jobb lenne, hogyha kivenném. Ezt a bankok egy napig bírják, ezt a rohamot, másnap a bankok becsukják a kaput, mert elfogy a pénz, mert nincs ott az a pénz, amit az emberek azt hiszik, hogy ott van, vagy amiről azt hiszik, hogy ott van. Onnantól kezdve a bankok csődbe mentek, és aki első nap nem vette ki a pénzét, annak az összes megtakarítása, tehát az összes korábbi munkájának az ellenértéke, az eltűnt, magyarul le lett nyúlva. Azután nagyon apró pénzért fel lehet vásárolni ezeket a tönkrement bankokat, és onnantól kezdve, aki tartozik a bankoknak, az azoknak tartozik, akik ezt fel tudják vásárolni. És hogy nehogy azt higgye az ember, hogy csak az fizet kamatot, aki kölcsönt vett fel. Az állampapírokról gondolom, hogy mindenki hallott. A piacról való finanszírozás gyakorlatban azt jelenti, hogy az állam kibocsát bizonyos kötvényeket, és azt mondja, hogy most én akkor 3 milliárd dollár értékben kibocsájtok állampapírt, 10 éves meg 30 éves lejáratút 5%-os kamatra. Ami azt jelenti, hogy ti most adtok nekem 3 millió dollárt ezekért a papírokért, és én biztosítom, hogy az országnak az értékteremtő lakossága 30 éven keresztül fizetni fogja nektek ezért azt a bizonyos 5% kamatot. Tehát, hogyha nem vettél fel kölcsönt, akkor is fizetsz. Tehát a kifosztásnak különböző szintjei és módjai vannak. Viszont az egész nem működhet másképp, mint az univerzális érvényű ok és okozat törvényének a hatása alatt, ami azt jelenti, hogy mindig fordul a kocka, és mindig az, aki ezt csinálja, meg kell neki tapasztalni bizony az éremnek a másik oldalát. A második, ami meghozza a változást,
és erről megint csak nem tudnak, és ez már nagyon spirituális tudomány szintjén mozgó dolog, amiről kevesen beszélnek, és arról, amiről talán még azt lehet mondani, hogy a spiritualitásban jártas emberek is ritkán tudnak, az az úgynevezett turbo. Mit jelent a turbo? Kérem szépen, tudni kell egy dolgot. Két erő működik az univerzumban, és hogyha szimbolikusan szeretnénk jelölni, akkor azt mondjuk, hogy az egyik a sötétség angyalai, a másik a világ a fényangyalainak az irányításával. Ez a két erő nem áll harcban egymással, nehogy valakit ez megtévesszen, és nehogy azt higgye valaki, az egyik az gonosz, és a másik az jó. Ez a két erő arról szól, hogy vannak bizonyos struktúrák, amelyek kiszolgáltak, amelyek már nem alkalmasak, és akkor a sötétség angyalainak az irányításával ezek lebontásra kerülnek. És vannak új struktúrák, amelyek épülnek, és ezek az új struktúrák a fény angyalainak az irányításával épülnek fel. Tehát a két erő végül is egyik a másikat segíti, nyilván ami kiszolgált, azt le kell bontani, el kell takarítani, szét kell szedni, hiszen annak az helyére épül fel az új. Tehát itt nem jóról és rosszról van szó, itt egy folyamatos átalakulásról, lebontásról és felépítésről van szó. Igen ám, de abban a pillanatban, amikor az emberiség egy része tévútra tér, eljön az a pont, adott ponton túl a folyamat már nem irányítható, nem ellenőrizhető és nem megállítható. Ugyanis ilyenkor a lebontásért, a struktúrák lebontásért felelős angyali erők ráadják erre a folyamatra azt az úgynevezett turbót, tehát egy olyan spirituális erőt, ami megállíthatatlanná teszi a folyamatot, még akkor is, hogyha emberi észre azt hinnénk, hogy hát ez ennek értelmetlen, hát ezt nem kell így tovább csinálni, és erre egyetlen jó példát tudok mondani, ami még elég közel múltban történt, ez a Hitler-Jugend esete. Akkor, amikor vége volt már mindennek, akkor, amikor már bent volt az orosz hadsereg Németországban, vagy Berlinben, akkor Hitler még a 10 éves gyerekeket felfegyverezve beküldte a harcba, ahol természetesen el is véreztek. Tehát ennek már semmi értelme nem volt. De már megállíthatatlan a folyamat, ugyanis az ember miből tanul? Jó szántából. Önként. Nem. Kényszerből. Kényszerből. Tehát annyira kényelmesek vagyunk, hogy el tudunk lenni a magunk levében egészen addig, ameddig nem muszáj változtatni. Viszont mindenkinek ott van az a bizonyos felsőbbrendű énje, és a felsőbbrendű énnek az irányításával létrehozunk egy olyan helyzetet közösen, ahol már muszáj lesz változtatni. És ugyanez a turbó fogja befolyásolni végül is a pénzhatalomnak az összeomlását. Tehát a terv az, ugye a Vezér László szerint a legkorábbi időpont, amikor az euró összedől és ez az egész gazdasági rendszer összeomlik, az 2012. novembere. Ami azért úgy nagyon jól belefér ebbe a katasztrófa elméletbe, hogy akkor 2012, akkor világvége, és sokaknak valóban úgy tűnik, hiszen el se tudunk képzelni ma már egy olyan rendszert, ahol nem pénzhez kötjük az értéket, és azért ne felejtsük el, hogy nem ezek a bankok tehetnek arról, hogy ide jutottunk, mert ehhez partner kell. És mindenki partner, aki a pénzért a bankból kamatot vár. Ki az, aki a pénzért a bankból kamatot kap itt a jelenlévők között? Nyugodtan. Mint partner. Partner egy kifosztási rendszerben. Mert elvárom azt, hogy én a pénzemért valami többletet kapjak. De azt a többletet valakinek meg kell termelni, azért valaki megdolgozik, tehát ahhoz, hogy én azt megkapjam, ahhoz az illetőtől azt el kell venni. Tehát én vígan és dalolva beállok ebbe a játékba, és azt mondom, hogy jaj, de jó,
kamat, meg hozam, meg hú, de jó dolgok ezek. Persze jó dolgok ezek annak, akinél összegyűlik, de nagyon rossz dolgok ezek annál a varrónőnél, aki 12 órát görnyed egy gép mellett, vagy annál a mezőgazdásznál, aki nem tudja, hogy esni fog az eső, vagy nem fog esni az eső, és mi lesz jövőre, és ott csapódik le végül az értékteremtőnél az a hiány, ami nekem hozamként jelentkezik. Tehát, hogyha én része vagyok ennek a rendszernek, akkor semmi értelme szidni bárkit, és nagyon sokan részei ennek a rendszernek, hiszen hogyha a bankszámlánkra beteszik a fizetésünket, onnantól kezdve a bankszámlán kapunk rá valami kamatot. És már is részei vagyunk a rendszernek. Tehát el kell jutnunk oda, hogy kényszer hatására változtatunk ezen az állapoton, és a sötétség angyalai ebben nagyon ügyesek, és természetesen meg fogják hozni a változást, tehát mondom, a legpesszimistább előrejelzés az 2012. novembere, de mivel rajta van az egész rendszeren a turbó, nem lehet tudni, melyik pillanatban pörögnek fel az események. És a másik az, hogy minden erő ellenerőt szül. Az emberek ébrednek. Ugye foglaljuk el a Wall Street-et. Megjelenik Amerikában egy ilyen mozgalom, és kiderül, hogy azok, akik ezt az egész anyagba süllyedt pénzügyi világot irányítják, azok az emberiségnek mindössze nagyjából 1%-át képviselik, és 99%-uk az, akik hát mondjam úgy, hogy részt vesznek ugyan akarva, akaratlanul a játékban, de nem biztos, hogy egyetértenek vele. És bizony-bizony ez az ébredés, ez már elindult, és úgy tűnik, hogy nem csendesedik, úgy tűnik, hogy nem akarnak hazamenni, nem unják meg, folyamatos és erősödő tendenciát mutatnak. Na most, hogyha egyéb tendenciákat nézünk, ami a 2012-es év közelettével jelentőséggel bír, azt látjuk, hogy hatalmas mennyiségben megnövekszik az információ, rohamos mértékben nő a népesség, rohamos mértékben nő az energiafogyasztás, viszont ami mindezt fent tudja tartani, a bioszféra megújulása, az meg ugyanolyan rohamos mértékben csökken. Tehát ezek a grafikonok tulajdonképpen mind fent vannak az interneten, csak közös nevezőre kellett hozni őket, hogy egymásra vetíthetők legyenek, és ezt dr. Brezovics László, nagyszerű koponya, szépen meg is tette, és azt mondja a számítások alapján, ugye mert ez csak egy grafikon, de ott vannak a számítások is, hogy ezek a vonalak egyik sem akarja valahogy átlépni ezt a bizonyos 2012-es, 13-as évet. Ami azt jelenti, hogy ezt így tovább csinálni nem lehet, tehát nem kell ehhez külön filozófia se jóslás, hogy ez így tovább nem mehet, ugye többi felsorolt okból kifolyólag, és az is nyilvánvaló, hogy amit annyit mondanak, hogy növekedés, gazdasági növekedés kell, hát egy zárt rendszerben vagyunk. Azt jelenti, hogy van egy kicsi ketrecünk, és szeretnénk benne felhízlalni egy 3-szor akkora nyulat. Nem fog menni. Hát az, hogy növekedés kell, a növekedés csak azért kell, mert az érték elvonók, és ezek nem kispályás játékosok, egyre többet szeretnének elvonni, és hogyha nincs növekedés, akkor nincs miből. Hát ez az egyetlen titka. De egy zárt rendszerben élünk, viszonylag zárt rendszerben élünk a bolygó tekintetében, és a bioszféra megújulása tekintetében, és egy zárt rendszerben végtelen növekedést vizionálni, vagy egy idióta tud, vagy egy közgazdász. Ez a kettő. Majd növekszünk, mindenki növekszik, mert ha nem növekszünk, akkor mi van? Miért ne lehetne kialakítani egy stabil életet, egy egyensúlyt, ahol nem kell nekem növekedni folyamatosan ahhoz, hogy köszönöm szépen, jól érezzem magam. Tehát ugye ez olyan, mintha attól lenne jó az élet, hogyha én folyamatosan híznék. Hát pedig nem, egy egyensúlyi állapotot el kellene érni, és ezt összhangba kellene hozni a bolygóval. Összhangba is kell hozni a bolygóval. Na de mi van akkor, hogyha nem lehet tovább menni ezen az úton? De kicsit akkor olyanok leszünk, mint a csirke, aki a tojásban fejlődik. Benne van a tojásban, és nő, és nő, és nő. És ugye van egy kicsi táplálék, és van egy kicsi levegő, és körülötte egy zárt hely. És egyszer csak elfogy a táplálék, elfogy a levegő, és nincs nagyobb tér. És akkor mi van? Akkor ott van mindennek a vége, vagy
kezdődik egy új világ. De hát egy új világ az egy új szemléletet jelent. Az, hogy ezen az úton már a bolygó is védekezik, amit elkövetünk vele, azt gondolom, hogy nem titok. Tehát itt globális felmelegedés, vulkánkitörések, földrengések, klímaváltozás, ugye most a legutóbbi természeti csapást jóformán észre se vettük, olyan alattomosan jött. Nem esett az eső. 3 hónapja nem esik az eső. Beletörik az eke a földbe. Észre se vesszük. Hogy ebből tavasszal hogy lesz kenyér, jó kérdés. De hogyha jobban megnézzük, akkor ez egy 35-40 km vastag kéreg, a Földnek a kérge, ami egy lávarétegen úszik. Hogyha ezt a kérget mi folyamatosan kifosztjuk, ha kiszedünk belőle naponta 800 millió hordó olajat, ha kivágunk több száz hektár esőerdőt, ha kiszedünk belőle Isten tudja hány millió tonna szenet, és az egészet elégetjük és széthordjuk, megbomlik a bolygó kérgének az egyensúlya, megbomlik. Mi történik? El fog mozdulni ezen a lávarétegen, le fog engedni bizonyos földterületeket, fel fog emelni más földterületeket, mert kénytelen lesz, hogy megtarthassa az egyensúlyát. Korábban is volt ilyen, Múnak a süllyedése, Atlantisnak a süllyedése, és a többi, és kontinenseknek a kiemelkedése, az mind ilyen egyensúly felbomlásokból adódott. Tehát mindenképpen az a helyzet, hogy persze van itt nekünk egy gazdasági helyzetünk, de a bolygó is nagyon komolyan beleszólhat bármelyik pillanatban abba, hogy már pedig nekünk a szemléletmódunkon, ezen a kifosztási szemléletmódon bizony változtatni kell, és mint említettem, kényszerből szoktunk tanulni. A vízöntő korszakban egy új értékrendet kell felépítenünk. Tulajdonképpen ez a feladatunk. És ebben a tekintetben azt lehet mondani, hogy Magyarország és a magyar emberek nagyon gyorsan ébrednek, és sokkal gyorsabban fogadják be az újat, és sokkal könnyebben hagyják maguk mögött a régit, mint mások. Ebben ugye nem az lesz az érték, hogy nekem jó legyen, annak az árán, hogy neked rossz, hanem az, hogy nekem is jó legyen, neked is jó legyen, mindenkinek jó legyen, hiszen bőségesen elegendő volna mindannyiunk számára az az érték, amit megtermelünk, ahhoz, hogy kényelmesen éljünk, hogy ne kelljen napon, vagy hetente 2-3 napnál többet dolgozni, azt is inkább kezdtelésből, és hogy valójában élvezni tudjuk az életet, hiszen nem azért vagyunk itt, hogy látástól Mikulásig dolgozzunk. Apropó Mikulás, megint csak a tudatnak a programozása és a mély tudatnak a programozása, ugyanis Mikulás gyár van, és egészen karácsonyig most már rénszarvasok által húzott szánon jövő Mikulások jönnek, akik Coca-Colát reklámoznak, és alig van szó Jézus születéséről, a szeretetnek a megszületéséről az emberi szívekben. Tehát ez sem véletlen. Tehát a média is ugyanannak a pénz és pénzhatalomnak a kezében van. Habár Jézus sosem mondta, hogy vásárlással ünnepeljük a születése napját, ha jól emlékszem. Tehát egy új értékrendet kell felépítenünk, ahol az érték a gyermek, a család, a családi béke és harmónia, a barátságos viselkedés, a józan emberszeretet, a becsület szó. Miért kell 600 papírt aláírni egy szerződés esetén? Miért nem elég a becsület szó? Megegyeztünk. Jött hozzám egy mesterember, felújította a lakásnak egy részét. Megegyeztünk előre, hogy mennyi, a végén átadtam neki a pénzt. Eltette. Mondom neki, nem számolja meg? Rám nézett, ezt miért csapnánk be egymást? Na, idáig kellene eljutni. Idáig. Értékteremtő munka. Tehát nem az az érték, hogy én olyan ügyes vagyok, hogy a tőzsdén valakitől elveszem azt, amit már megtermelt, mert a tőzsdén semmit nem termel. Nem az, hogy valaki ügyes bróker, és ügyesen fogad árfolyam esésekre, és elveszi azt az összeget, amit a másik megtermelt. Tehát ne ez lenne az érték, hanem az értékteremtő munka. Nem is kellene belőle olyan sok. Környezetbarát technológiák. Tehát nem olyan technológia, amivel ma lepusztítjuk a környezetet, és ilyenek vannak. Miért fogják vissza őket? Azért, mert akkor nem lehet eladni az olajat meg a gázt.
ami ingyen jön, és sok pénzt lehet érte kérni. Mennyi pénzt lehet érte kérni? Amennyit akarnak. Tehát pontosan annyit, hogy éppen még ki tudja az ember fizetni, és ne halljon éhen. És ezt látjuk, hogy a sárga csekkeken ugye az van, hogy hát, ha úgy gondolják, megemelik. Most drágább az olaj, most drágább a gáz, most drágább a víz, drágábban folyik ki a csatornán keresztül a víz, mint korábban, mert mi úgy gondoltuk. Tehát ezekre az értékekre épül a világ az, ami összeomlik. Értéknek kell tartani a tiszta vizet, a tiszta levegőt, a tiszta termőföldet. Ezt ma még nem sikerült átültetni a köztudatba, és nem olyan régen voltak még olyan emberek, akik valamennyi pénzért szemetet importáltak külföldről, és elhelyezték az ország területén. Hogyha saját lakásába kellett volna elhelyeznie, akkor valószínű meggondolja, de nem jutott el a tudatszint oda, hogy az ország is a saját lakása. És ugye vegyszermentes élelem, ma nem ez az érték, ugye, hanem az élelmiszeripar az, ami eldönti, hogy mi kerüljön bele a táplálékba. És nem utolsó sorban tiszta energia. Van tiszta energia. Az univerzum, mondhatnám azt, hogy 100%-a energia és információ. Vannak szerkezetek, vannak gépek. Tesla óta vannak ilyen szerkezetek, nem egy, nem kettő, de ezeket folyamatosan félretolják, eltüntetik, a kutatóikat diszkreditálják, vagy megfizetik, hogy legyenek csendbe vele. Annak idején horvát testvérek elkészítették a vízzel hajtott autót, ez 78-ban volt, és bemutatták Ausztráliában. Az első prototípus az 178 lóerős volt, és fogyasztott egy fél liter vizet 100 kilométeren. Ott volt rádió, tévé, mindenki. Megnézték. Kaptak egy hatalmas pénzösszeget azért, hogy 20 évig maradjanak csendben. 19 évvel később, tehát amikor már járt volna le a 20 év, egy magyarországi képviselő kiutazott Ausztráliába, beszélt Horváth Istvánnal, hogy hát nem tudnának-e segíteni Magyarországnak ezzel a technológiával. Azt mondta, hogy hát még nem, mert még nem járt le a 20 év, de jövőre lejár, és különben is ne nyugtalankodjanak, mert nem azzal töltöttük a 20 évet, hogy ültünk a zsákpénzen, azóta van már sokkal jobb. A probléma azután következett, hogy Horváth István kizuhant egy szállodának az egyik magas emeletéről, és a testvérét 3 nappal később véletlenül elgázolta egy autó. Tehát azért tisztában kell lenni azzal, hogy ilyen találmányok, és magyar találmányok nem véletlenül vannak, nem csak ott, Magyarországon is vannak, de nagyon óvatos az, aki ilyenekkel rendelkezik, hiszen egyelőre mondhatnám azt, hogy még nincs itt az ideje. Tehát először a szemléletváltásnak kell bekövetkeznie. A szemléletváltás nem következik be addig, amíg nem esik darabokra ez a most felépített világ, és nem kezdünk építeni egy újat. Na azután már meg lesz a tiszta energia. A hétköznapi ember lehetősége természetesen a szemléletváltás, tehát szemléletet kell váltani az élettel kapcsolatban és az értékekkel kapcsolatban. Az értékekkel kapcsolatban nagyon könnyű, hiszen volt egy ilyen film, ami bemutatta, hogy valami hatalmas pusztítás révén, ahol csak az emberek pusztultak el, egyetlen egy ember maradt életben az egész bolygón. És a bolygónak minden anyagi kincse az övé volt. Minden érintetlenül megmaradt. Micsoda boldogság. Na? Tehát, hogyha sarkítjuk és azt mondjuk, hogy az anyagi javak boldogságot hoznak, igen? Tényleg? Tényleg azok hozzák a boldogságot? Szó sincs róla, hogy azok boldogságot hoznának. Egyetlen egy dolog hoz boldogságot, és itt viszont szemléletváltással kell fordulni az élet irányába, ugyanis az életnek a magja, az életnek a forrása, ez a bizonyos krisztusi fény, ez a mag, ez a fénymag, ami itt van mindenkinek a szívében. És a fejlődésnek a célja, amit említettem, ennek a fénymagnak, a szeretetmagnak az erősítése. És amikor sikerül ezt a fénymagot felerősíteni, ezt a szeretetmagot felerősíteni, akkor olyan boldogság költözik be az ember szívébe, amit az anyagi világ nem tud megadni, de elvenni se tud. És teljesen független
adott pillanatban az anyagi világtól. Eleinte rövid pillanatokra szokott beköltözni az az érzés, amikor valaki nagyon boldog valamiért, vagy amikor szerelmes és viszonozzák a szerelmét. Aztán, hogyha elindul a spirituális fejlődés útján, akkor bizony rájön arra, hogy a spirituális fejlődés, a szeretet az nem csak egy érzés, hanem munka és szolgálat, a másik embernek a segítése, nem pedig a kifosztása, tehát pont az ellentéte. És egy idő után megtörténik az a csoda, hogy ennek a következményeként megerősödik, felerősödik ez a szeretet mag, és egyre hosszabb időre beköltözik az ember szívébe egy nagyon kellemes érzés, igazi boldogság. És ez elérhető mindenki számára. Ennek van néhány feltétele természetesen. Az első talán az lenne, hogy meg kellene bocsájtani mindenkinek, és meg kellene bocsájtani saját magunknak az égvilágán mindenért, amit elkövettünk, vagy amit elkövettek velünk. Sikerül? Megoldható ez? Látom az arcokon, hogy ki az, akinek sikerül, és ki az, akinek még nem. De addig, amíg nem sikerül, addig nincs boldogság. Addig nincs öröm. Tehát amíg az ember nem bocsájt meg, addig neheztel és haragszik. Amíg neheztel és haragszik, addig ide nem tud beköltözni az a fény. És hogy mekkora lehet ez a fény és ez a szeretet, Jézusról mondták a tanítványai, akik egyik másik tisztánlátó volt, hogy Jézus közeledését a szívéből sugárzó fény alapján 40 kilométer távolságból tudták érzékelni. És azt mondta, hogy amit én cselekszem, ti is cselekedni fogjátok. És azt mondta, hogy nem több a tanítvány az ő mesterénél, de amikor kifejlődik, olyan lesz, mint a mestere. Olyanná válik, mint a mestere. Na ezen az úton nekünk van még néhány megteendő lépésünk. Amíg 40 kilométerről érzékeli valaki a szívünkből sugárzó fényt és szeretetet. De mégiscsak ez az út az, ami járható, és a másik, amin eddig jártunk, hát az a zsákutca. A második része a hétköznapi embernek a másik lehetősége az az önellátás. Ami azt jelenti, hogy amilyen mértékben sikerül, le kellene válni a kifosztó rendszerekről. Aki amennyire tud. Ha van saját kútja, jó. Ha van saját emésztője, jó. Ha van saját kicsi szélkereke, jó. Ha van saját kicsi napeleme, jó. Ha van egy kicsi kertje, ahol meg tud termelni egy kicsi vegyszermentes élelmet, jó. Tehát nem azt mondom, hogy nagy mértékben, mert nem tudja mindenki megtenni, nyilván nem tudja mindenki megtenni, de aki amilyen mértékben, ha esővizet tud gyűjteni és felhasználni, az is jó. Aki amilyen mértékben meg tudja tenni, mindenképpen a gondolkodásmód miatt, hogy én leválok ezekről a kifosztó rendszerekről, és megteremtem azt, amit az őseink is meg tudtak teremteni, hiszen annak idején őseink, hát még nagyapám esetében is, ugye ezelőtt 50 évvel nem volt szemétszállítás. Ott a gazdaságban minden felhasználásra került. És meg tudott élni egy normális kertből egy család, és néhány eltartott állatból. Meg tudott élni egy család. Nem olyan ördöngös dolog. Tehát nem csak a Tesco és az Auchan az, ami az élelmiszerraktár biztosítja. Nem beszélve róla, hogy az ott elvásárolt pénzt már viszik is ki. Tehát az érték az nem itt kerül újra felhasználásra. Na és nem kevés angyali segítség. Ez még hozzátartozik, hiszen nem véletlenül tanítják a beavatottak, hogy kérjetek és adatik. Kérjetek. Itt van körülöttünk egy 95, a legtöbbek számára 95%-ban ismeretlen spirituális világ, hatalmas erőkkel. Hogyha ráhangolódunk ezekre az erőkre, ha kérünk ezektől az erőktől, segítenek. Én nagyon sokszor megtapasztaltam már, aki kér, az egészen biztosan, hogy meg fogja tapasztalni. Nagyon egyszerű módon is lehet tapasztalni, és pragmatikus módon. Budapesten csúcsforgalomban lehet parkolóhelyet kérni, hogyha az ember olyan helyre megy, ahol nincs parkolóhely. És meg is kell azonnal köszönni, hiszen nyilvánvaló, hogy ha kértem, akkor kapok. És hogyha nem kételkedem benne, tehát ha nem jön be a kettősség, a kétség, mert csak kétségbe lehet esni, egységbe nem. Tehát, hogyha nem kételkedem benne, hanem egységtudatban azt mondtam, kértem egy parkolóhelyet, köszönöm szépen. Oda megyek, és ott van.
És ha nincs, akkor állok egy fél percet, vagy még annyit se, és éppen kihátrál valaki, mert ő addig tartotta nekem a helyet. Nagyon egyszerű dolgokban ki lehet próbálni, mert az ember nem erősödik meg ebben a fajta hitében, hogy hát én kérek egy láthatatlan világtól, és akkor hogy fog az teljesülni? Igen. Mindenképpen javasolom, hogy tessék kérni. De más kérdés, hogy az ember mikor mit kér. És hogy magának kér, vagy másnak kér. Vagy úgy kér, hogy csak nekem legyen jó, és a másiknak rossz, vagy úgy kér, hogy mindenkinek legyen jó. Tehát attól függ, hogy a sötétség vagy a fény angyalaihoz fordul valaki. Aztán itt van valami, amiben Magyarország és a magyarok különbözünk a többi néptől és nemzettől. Ezt én azon az alapon is tudom mondani, hogy egyrészt Erdélyben születtem, ami még mindig Románia, és ott éltem 33 évig, és azután éltem 13 éven át Svédországban. Tehát volt a lehetőségem, alkalmam elég mélyen megismerni a társadalmat és a társadalomnak a gondolkodását, és felismerni a különbségeket. Tulajdonképpen minden népnek és minden nemzetnek van egy rá jellemző gondolkodás módja, de ami a magyart kicsit mássá teszi, az összegezhető abban, hogy itt van egy megoldásokhoz vezető kódolt magyar nyelv. Tehát, hogyha mi megoldást keresünk, akkor a szóban rendszerint ott van a megoldás, hogyha azt mondom, hogy felhő, nem is gondolna rá valaki, de benne van az, hogy a felfele emelkedő hő. Ott van a megoldásnak a kulcsa. Már amikor magamról beszélek, már akkor ott van a mag szó benne, hiszen az isteni szikra, az isteni mag nélkül nem is léteznék. Nem is különben semmi se létezne. Ugyanez más nyelvekben ez a kódoltság ilyen mértékben egészen biztosan nincsen meg. Azután ott van a gyors helyzetfelismerés. Ezt lehetett tapasztalni akkor, amikor Tájföldet elöntötte a cunami. Azt mondták, hogy 250 000 svéd veszett oda. 250 000 svéd ott volt a partokon, látták, hogy jön a hullám, és vártak, hogy most akkor vajon mi lesz. Hát jött. Ugyanakkor magyarokkal készítettek interjút, és kérdezték, hogy mi történt. Azt mondja, láttuk, hogy megjelent ott valami, és azt mondtam a családnak, hogy azonnal fel az emeletre. És nem volt 250 000 magyar, mondjuk annyian nem is voltak Tájföldön abban az időben, de a tény az, hogy a gyors helyzetfelismerés az bizony egy magyar tulajdonság, és nem is véletlen Amerikában azt is mondják, hogy a magyar az az ember, aki utánad megy be a forgóajtón, de valahogy előtted jön ki. Másik jellemző tulajdonság türelem. Ez egy nagyon türelmes nép, egy befogadó nép, egy elfogadó nép. Nagyon sok mindent végig lehet velünk csinálni. Egy bizonyos pontig. És az az a bizonyos pont, amitől tulajdonképpen nagyon sokan rettegnek. Az az a bizonyos pont, amikor ez a belső szabadságvágy, ez a belső szabadságra való igény, így egyik pillanatról a másikra a népből nemzetet varázsol. És abban a pillanatban hatalmas erőt képvisel a magyar nemzet. Ott van a kreativitás, ott van a szükség esetén a gyors reakció, viszont ott van az egyéni megoldásoknak a keresése, tehát nagyon sok az erős egyéniség, és nagyon sokan úgy gondolják, hogy én jobban tudom. Tehát nekem nem mondja meg senki, hogy kell csinálni, majd én jobban tudom. És ugye még a Széke is feljegyezték, hogy volt olyan, aki úgy ment a háborúba, a csatába, úgy indult a csatába, hogy azt mondta, hogy Isten ne segíts, csak csodálkozz. Ja, majd én. És természetesen ott van egy nagyon erős segítő szándék. Ezt, hogyha valaki elolvassa a marslakók legendáját Marx Györgytől, az ELTE volt atomfizikai tanszékének a vezetőjétől, interneten meg lehet találni. Kiderül, ugye, hogy nem csak a találmányok területén, hanem tanácsadás, jó szándékú tanácsadás területén is mindig ott voltak a magyarok, még egyik-másik amerikai elnöknek is megpróbáltak tanácsot adni, hogy mégiscsak merre kellene menni, tehát a segítő szándék ott van. Van viszont néhány dolog, ami hiányzik. Az egyik az együttműködésre való hajlam. Ez hiányzik belőlünk, a másik
az, hogy elfogadjuk a megosztottságot. Elhitetik velünk, hogy itt van jobb oldal, meg bal oldal, meg lehet más, meg nem lehet más, meg jobbik, meg rosszabbik. És nem tudatosodik bennünk az, hogy bárki lenne ott, tulajdonképpen iszonyú módon meg tudják zsarolni, és semmi beleszólása nincs adott pillanatban az események folyásába. Tehát, hogyha Gaddafival az történt, ami történt, hogyha a görög miniszterelnököt simán leváltották, hogyha az olasz miniszterelnököt simán leváltották, akkor mondjam azt, hogy legyünk hálásak azért, hogy mi még csak tárgyalóasztalhoz vagyunk kényszerítve. Hogy még egyelőre ennyivel megúsztuk. Nagy pókerjáték zajlik, tehát egy kicsit olyan, mintha mi már így látnánk, hogy ez az út nem jó, ez a vonat megy a szakadékba, elkezdenénk felállni szép csendesen az ülésről, és elindulni a vonatnak a másik vége fele. Ugye egyesek meg üvöltöznek, hogy hú, nem megyünk együtt a többiekkel, hú, leszakadunk. Hát igen, de miről szakadunk le? Egy szakadékba zuhanó vonatról. Tehát azért oda kellene figyelni, hogy milyen tendenciák vannak, mert itt is a magyar az, és az egész Európai Unióban is a magyar az, aki kilóg a sorból, mert másképpen gondolkodik. És észrevesz idejébe, hogy nem biztos, hogy ezzel a társasággal nekünk be kéne menni a szakadékba. Hogy van-e lehetőség kilépni, az nagy kérdés. Hogy megengedik-e, hogy nyílik-e rá lehetőség? Szerintem igen. Tehát lesz olyan pillanat ebben a ráadott, turbósított világban, amikor mindenki el lesz foglalva saját bajával, és lesz olyan pillanat, hogy jó időzítéssel azt lehet mondani, jó, akkor én erről a vonatról leszállok, és annyira el van foglalva a többi a saját problémájával, hogy ezt nem veszik különösebben zokon. Meglátjuk, bízunk benne. És természetesen ott van még egy rossz tudatalatti program, hiszen szinte folyamatos a panaszkodás. Most a panaszkodás az semmi más nem teremt, mint valóságot. Tehát aki panaszkodik, az megteremti a saját valóságát, és természetesen igaza lesz. Igazzá válik, mint a hipokondernek is fel van írva a sírkövén, ugye megmondtam. Na most ezt a tudatalatti programot körülbelül 6 hónap alatt felül lehet írni? Egy olyan tudatalatti programmal, amely tudatalatti program az univerzum törvényeivel összhangban van, amely tudatalatti program arra való, hogy ne csak nekem legyen jó, hanem mindenkinek. Ez viszont még mindig csak egy alap, és hogyha a tudatalatti program már jól működik, arra azután bármit fel lehet építeni tudatos gondolkodással, bármit, de csak olyat érdemes természetesen, ami ugyancsak az univerzum törvényeivel összhangban van. Utána, ha nem, akkor ugye a tudatalatti nem húzza keresztül, de az univerzum törvénye, az okokozati törvény, az bizony hozza a következményeket. És extrém esetekben, ami jellemző még a magyarral, extrém esetekben az összefogás. Hát azt lehet mondani, 2012 az egy extrém évnek ígérkezik több szempontból, tehát hogyha szükség lesz összefogásra, hogyha szükség lesz arra, hogy túllépjünk azon, hogy jobb oldal, bal oldal, kinek milyen politikai nézete van, hogyha szükség lesz arra, hogy segítsük egymást, akkor valóban csak saját magunkra számíthatunk, a magunkra számíthatunk, és nem árt segítséget kérni, és ne felejtsük el, hogy jön és van az a segítség. Politikusainknak is megvan a lehetősége, és megvan a lehetősége, ugyanis nem kellene semmi mást tenni egy összefogás érdekében, csak elmondani az igazat. És ezt magyarul mindenki megérti, mert végül is a magyar az, ami mindent megmagyaráz. Érdekes, nem? Hogy a német nem német, ez az angol nem angoloz, a francia mondjuk franciázik, de az más természetű dolog. A magyar magyaráz, és mindenre van magyarázat. Tehát ez a válaszok nyelve, és hogyha megérti az ember, kérem szépen, mi benne vagyunk egy olyan rendszerbe, amiben belesodródtunk tudatlanságból, önzésből, időnként kapzsiságból. Mi politikusok is részei vagyunk ennek. De most megpróbálunk ezen változtatni, önmagunkban nem tudunk, segítségre van szükség. Ki segít? És ennyi. Tulajdonképpen ennyi. És megvan a változás az embernek a szívében. És megvan a lelkesítő. Ugye? Mert itt a léleknek a titka. A lelkesítő mondat, hogy na, akkor együtt csináljunk valamit. És akkor lehet.
és az igazság valóban szabaddá tesz. És mint említettem, ne felejtsük el, hogy van fölöttünk nem egy és nem kettő olyan isteni erő, olyan angyal, mindent elkövetnek ma nagyon sokan, hogy ne emeljük fel a fejünket, hogy ne nézzünk felfelé, hogy ne nézzünk a magasabb világok felé, maradjunk az anyagban, ragadjunk bele az anyagba, és foglaljuk le magunkat a holnapnak a túlélésével, de hogyha felébredünk, mint az a 99%, aki a táblán ki volt írva, vagy most ébred, tehát hogyha felébredünk, és felemeljük a tekintetünket, és a szívünkben szeretettel, és egymást segítve kezdünk élni, akkor bizony van lehetőség megkezdeni, felépíteni egy nagyon szép új világot. Nagyon szépen köszönöm a türelmet és a figyelmet.